Oda nem hagyjuk magunkat. Így van, hölgyeim, úgyhogy talán számomra mindig az egyik legfontosabb, hogy minden egyes bulinak és találkozásnak, hogy bemutatossam nektek, önöknek a elérkezett fantasztikus úri embereket. Teszem ezt azért, mert személy szerint nagyon-nagyon szeretem őket, teszem azért, mert a tánc mindennél fontosabb szerepet játszott és játszik az életemben. Emiatt a táncosok is természetesen, akik közül mindig a legjobbak vannak velem. Hát az úri emberek, akik természetszerűleg 23 éve működő tánciskolának a tanárai, mely iskola itt Tatabányán is működik. Ott a főnök asszony, azért Terbócs Melinda barátnőm. Ők lehet keresztül, talán akkor még sűrűbben is találkozhatunk, tehát lehet hozni a gyerekeket. Elsősorban hölgyek urak! Az egyik tanár úr! Mr. Trepka Zsó! Úriember, akiről ugyanúgy mindenféle szépet, jót is el is kell, hogy mondjam. Na és egy kis plusz, egy kis fejelése a dolognak, hogy mikor kell elkezdeni iskolába hordani a gyereket tánciskolában, jó tánciskolában, tehát az LCD-es Tatabányai stúdiójával, ami bizony 1991 nyarán iratkozott be hozzá. Akkor még segítségére volt anyukája, de aztán már nem kellett a segítség, életem a fótban, hogy büszke vagyok a fiamra. 22 éve ismerem, imádom. Ő Rosenberg Körvin! Egy nagyon-nagyon fontos része. Hőres bemutatása. Kicsit előbbre megyek, mert úgy ezt kigerjen rám a hangfal. Hát ő hátulról lát, az a rész még mindig jó marad. Szóval, hölgyek urak, ha véletlenül ismerős lett volna a hölgyi, akkor nem véletlen, hiszen ő volt az a fiatalember, aki az Emergency Hang nevű szép emlékű formációban énekelte a rendületlen, és talán majd még fog is. Minden esetre mi most menjünk tovább egy olyan dallal.